Sziasztok! Mióta leültem, azóta egyfolytában jön valaki. Pedig itt most valamiért a régi óvodám elé sikerült tévednem. Tökre emlékszem még itt a kis házba, kis kalandokra. Na, hát nagyon sok idő eltelt, most megint egy pár hét, de lehet, hogy történtek eredmények, úgyhogy gondoltam, hogy erről szívesen beszélnék. Ugye a múltkor itt nagyon küzdöttem ezzel, hogy nem történik semmi. Persze ez nem csak ilyen egyéni dolog, bár most ez szerintem így globálisan jellemző volt sok mindenkinek az életére, de én így azt vettem észre, hogy amint ilyen megengedésbe, meg elengedésbe kerültem dolgokkal, egyszerűen így elindultak, de tényleg úgy igazán megengedésbe, szóval, hogy amikor így tényleg elengedem. Az egyik volt egy ilyen üzleti dolog, ahol már annyit küzdöttem így az ügyféllel, hogy tényleg már így naponta meggondoltam magát, és így mondom, jó, én most már ezt így elengedem, mert nekem ennyit így nem ér semmi ilyen lelki erőben, meg minden, és aztán ahogy így elengedtem, hogy jó, én már ez nem érdekel, így végül is így ő lett a vevő, úgyhogy tökre meglepődtem, úgyhogy az így végre realizálódott, így az egyik sztori. És a másik, ami most viszont ilyen nagyon intenzív, így bennem, hogy készítek filmeket, és az egyiket már tavaly nyár óta forgatom, és volt valaki, aki szintén vett fel anyagokat erről egy zenekarról szól, és ezt szerettem volna ezeket használni, mert hogy így koncerteken így ő forgatott, meg így technikailag amúgy így ügyes, és hogy így valahogy így mindig ment így a hadakozás, mármint hogy nem a részemről, hanem így az ő részéről, hogy először azt mondta, odaadja, aztán nem, aztán megint, aztán nem, és így tökre számítottam rá, mert már így ki akartam tenni a trélerjét, most egyébként azóta már elkészült, úgyhogy lassan így online lesz, de hogy megint az utolsó percben így beközölte, hogy akkor ő így mégse adja oda, és ott is így eljutottam egy olyan pontra, hogy oké, akkor így nem is kell. Szóval amikor így valamit, hogy nekem ez a film, meg az összes, amit csinálok, igazából ez mind ilyen szerelemprojekt, meg ilyen szívügyem, és hogy valójában valakinek az energiája, meg a munkája benne, aki amúgy nem adja szívesen, meg így ilyen rossz energiákkal van az egész felé, vagy felém, tök mindegy, hogy az igazából így nem kell, és hogy nincs rá szükségem, és akkor ahogy így eldöntöttem ezt is, de ez is így meg kellett, hogy érjen bennem így azóta, mióta most már, tehát szerintem egy éve megy ez a történet, hogy így tökre megkönnyebbültem, hogy oké, hogy így nem baj, hogy így nem kell, akkor ennek nem kell vele nekem együttműködni, meg nem kell az ő anyaga, és akkor így ahogy ez így bennem így a helyére került, egyrészt bejött egy másik valaki, akinek szintén voltak anyagai, és ő viszont tök szívesen adja oda, és aztán kiderült, hogy pont azt vette föl, ami nekem így kellett, meg ami ugye a fejembe volt, így mióta elkezdtem, vagy egy éve, hogy ez lesz a trélernek így az alapja, és így valahogy így tökre megindult bennem a flow, szóval olyan, mint hogyha valójában ez a másik valaki, aki ugye nem szívesen adta, én meg azt gondoltam, hogy arra szükségem van, az valójában így akadályozta az egész történetet, vagy nem tudom. Szóval a lényeg az, hogy így, ahogy ez így megtörtént, és így megkaptam a másik anyagot, meg ugye a sajátjaim is megvoltak így,
egy éjszaka alatt megvágtam így nagyjából így a vázát, és aztán most már azóta szinte majdnem kész, és fú, és ilyen nagyon flóba kerültem, és ilyen nagyon jó érzésem van most vele kapcsolatban, hogy arra jöttem rá, hogy tökre nem mindegy, hogy valaki valamit milyen szándékból, vagy milyen indítatásból csinál. Hogy az egyszerűen így, főleg ma már, annak így annyira... Szóval, hogyha mit tudom én, van 2 ember vagy 3, akik így társulni akarnak valamiben, ezt most így erre vonatkozóan gondolom én, vagy látom így, és mondjuk abból így 1-nek vagy 2-nek tök tiszta a szándéka, meg ilyen tökre benne van így a szívével, de mondjuk a másik az csak így az egójával, vagy tök mindegy milyen motivációi vannak, de hogy az így más, vagy nem annyira tiszta, akkor az egyszerűen nem fog működni. Mert most már annyira ez így nyílik az olló, és így egyszerűen ezek így valahogy így leleplezik magukat ezek a szituációk, és hogy tökre nem kell ragaszkodni ahhoz, amit így nem adnak szívesen. Úgyhogy így a nagy bölcsességem így amellett, hogy azért így sok minden történt, meg most látom egyébként, hogy azért ez a fél éves elég intenzív izoláció, meg mélyrepülés, amiben voltam, azért ez így elég eredményes volt most, hogy belekerültem megint hasonló közegekben, mint amiben voltam korábban, így egyszerűen a dolgok, amik régen így halálra idegesítettek, most így el se érik az inger küszöbömet, szóval így csodálatos. Úgyhogy azért így van is volt haszna szerencsére. Szóval, hogy a megengedés, meg az elengedés, és most így más dolgokkal is volt ilyen, még ilyen tényleg egy csomó mindennel, amit úgy nagyon szerettem volna, de aztán képzés, de aztán nem úgy jött ki a lépés, és akkor mondom, jó, oké, hát hogyha most így ezt így akarják fönt, akkor így, és aztán így utána eltelt egy hét, én már így tényleg így túl is voltam rajta, és akkor így felhívtak, hogy így nem indult el még, mert hogy így nem lett elég jelentkező, és aztán végül is így csak el tudtam kezdeni, és hogy szóval hogy a lényeg az, hogy ami a miénk igazán, azt úgy se veheti el senki, mert hogy azt így valahogy így, az így neked van számva, ami meg nem, azért meg küzdhetsz baromira, és így bele, nem tudom, pusztulhatsz, akkor se lesz a tiéd, és hogy ez így van jól. És hogy árnyálnám ezt a mit is mondtam a múltkor, ezt a könnyebb ellenállás felé, szóval, hogy igen, munkát kell beletenni, de hogy amúgy meg tökre fontos ez a megkülönböztetés képessége, hogy így tudjuk azt, hogy mikor kell elengedni valamit, vagy hogy mi az, amit így abszolút el kell engedni, mert hogy igazából csak így rossz hatással van így az életünkre, és hogy és hogy sokkal jobb dolgok várnak utána. Most nekem ez a film, ez tökre ilyen, hogy az egész úgy kikönnyült, meg annyira ilyen flowba került, és hogy visszataláltam megint ahhoz az inspirációhoz, ahogy az elején elkezdtem, szóval tök hálás vagyok. Ja, na, szóval, hogy ez a mai, nem tudom, bölcsességem, de inkább csak ilyen tapasztalatom, hogy ez tökre igaz, és hogy azért így jól látni, hogy így a sok-sok nehézség után végre így kicsit így bemozdulnak a dolgok, és hogy ez egy nagy igazság, ez az elengedés dolog, de hogy tényleg ez nem úgy van, hogy csak az ember így fejbe azt mondja már, hogy így fönt jobban tudják, meg jobban látják, hogy mi van benned, hanem úgy igazán, mikor már kb. Így el is felejted, akkor na sok puszi.